Sziasztok! Ez a Limonádé, a Soproni Ifjúsági Klub és a Sopron TV közös ifjúsági magazinja. Mai műsorunk egy külön kiadás. Szeretnénk nektek összefoglalni, mi minden történt adásainkban 2020-ban. Mai válogatásunk különlegessége az, hogy a műsorban bemutatkoznak szerkesztőségünk utánpótlásának tagjai. A riportok előtt ők fogják nektek elmondani, hogy mit láthattok az azt követő percekben. Többségüket most először láthatjátok majd a képernyőnkön, de azért lesz egy-két ismerős arc is. Fogadjátok újoncainkat és a 2020-as válogatásadásunkat is sok-sok szeretettel! 2020 elején még lehetett utazni gondok nélkül. Stábunk néhány tagja egy hosszú étvégét töltött el Hollandiában. Amsterdam belvárosában egy izgalmas kihívást állítottak a külföldi járókelőknek. Magyar szavakkal kellett megküzdeni a kameránk előtt olyanoknak, akik nem beszélik nyelvünket. A következő percekben ti is játszhattok a képernyő előtt, hogy hogyan, már is megtudjátok Kamillától. Amsterdam a világ minden tájáról vonza a külföldieket, ezért úgy gondoltuk, játszunk velük egy kis játékot. Arra voltunk kíváncsiak, hogy birkóznak meg a magyar nyelvvel. Magyar szavakat mutatunk a járókelőknek, és megnézzük, hogyan tudják őket kiolvasni. Jeguro? Almost. Jeguro. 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 Suspaspanka? Chupaspadika. Sapanka. Suspaspanka. There you go. Xupaspanika. Almost? Almost, right. Xupaspanika. Spas paprika or something? That is paprika? I don't know. Hoha sarga? I don't know, I'm really bad. Hoha sarga? Toya sargaya. Toya sargaya. Toya sargaya. Very weird word. Kulksjok. Kulksjok. Kulschling. Try again with these. Kulschling. Kulsiluk. Kulschuk. Oh god, I haven't a clue. Ponyark vashegye. Is that right? You nodded. Yeah, it's almost. Von ya was hey. Try to say. Von ya was hey. I think. Von yar was hegi. Von yar was hey. Shegi. You need to rethink your language. It's too hard. Very hard. It's too difficult. It's very like hard for us. It's as hard as Chinese. It's like, it's very difficult. So rethink the language. Sopron és a környék tehetséges fiataljait már 2016-os első adásunk óta igyekszünk nektek bemutatni. 2020-ban először egy általános iskolás tornás csapatot látogattunk meg. A lányok épp forgatásunk előtt értek el rangos helyezéseket. A tornás csapat mesélt nekünk versenyekről és a felkészülés kihívásairól is. A Soproni Tornaklub leginkább versenytornával foglalkozik, de mellette foglalkozunk az egészen picikéktől, tehát a babatornától kezdve egészen a felnőtt korig mindenféle korcsoporttal. A gyerekeket már nagyon pici korban kezdjük el kiválasztani óvodás tornánál. A kiválasztott tehetségek hosszú és tartalmas felkészítés után számos versenyen is részt vehetnek. A Soproni versenycsapat tavaly és idén is országos bajnokságot nyert. Oh,
A versenyzők mellett az utánpótlás tagjai is kipróbálhatták már magukat bajnokságokon. Milyen volt a versenynek a hangulata, hogy éreztétek magatokat? Hát volt, amit elrontottunk, de amúgy jó volt. Jól éreztük magunkat. Néha így, akkor volt szabad időnk, hülyéskedtünk is, meg jól éreztük magunkat. A lányok most egy merényletet terveznek ellenem. Mire készültek? Szeretnék megmutatni egy elevet, amit neked most meg kellene tanulnom. Oké, és? Úristen, ez nagyon nehéznek tűnik nekem. És mi volt ez pontosan most? Forwards. És ezt nagyon nehéz megtanulni, vagy mennyi idő kell rá? Hát úgy egy fél egyik. Hát akkor ezt inkább lehet, hogy nem csinálom meg. Mindig vártam, hogy beleugorjak egy ilyen szívas gödörbe, hát most megnézzük, milyen lesz. Hát ez egyszerűbbnek tűn, mint gondoltam, de inkább beszélgessünk a lányokkal, akik most egy nagy versenyen értek el szép helyezéseket. Lányok, mi volt ez a verseny? Ez országos bajnokság volt. És milyen helyezéseket értetek el? Hát, aminek én legjobban örülök, hogy országosan megnyertem. Gerendát is sikerült megnyernem, és ugráson második lettem. A lányok több érmet is hazahoztak az elmúlt hetekben Sopronban. Az országos tornabajnokságon például egyéniben Sugár Krisztina aranyérmet, Sós Lilian ezüstöt nyert, de ők ketten még ennél is több helyezést értek el különböző szereken. Az összes versenyen jól szoktam érezni magamat, de ez kifejlettel jó volt. Nekem nagyon tetszett. Hát én eleinte izgultam, de amint a szerre elmentem, akkor már felszabadultnak éreztem magam. Serdülő másodosztályba indultunk, nagyon erős csapat volt ez. Ő volt Pölc Tíma, ő volt Csettel Uca, a Sós Vivien és Sugár Krisztina. És én pedig Kerényi Jennifer. Ezen az országos bajnokságon ez a csapat végül aranyérmet szerzett. Ti mióta tornáztok és miért szeretitek ezt csinálni? Hát én 6 éve tornászok, a többieket nem tudom, de nagyon szeretjük csinálni, szerintem mindenki nagyon szereti csinálni. Én 2,5 évesen kezdtem, hát én is nagyon szeretem csinálni, és a többiek is, mert mondjuk azt nem tudnám már csinálni, hogy egy hónapig ne csináljunk semmi tornagyakorlatot. A tornamutatványok elsőre veszélyesnek tűnnek, de a lányok azt mondják, ha odafigyelnek és betartják a szabályokat, elkerülhetőek a komolyabb sérülések. Vannak kisebb sérülések is, meg nagyobbak is, de hogyha odafigyelünk mindenre, akkor nem nagyon szoktak nagy balesetek vagy gondok történni. Szerintem mindenkinek volt valamilyen sérülése, de hogyha tényleg, hogyha a bemelegítésnél figyelünk, akkor nem történik semmi gond. Műsorunkat a Soproni Ifjúsági, korábban Soproni Média Klub tagjaiként készítjük. Régi tagjainkkal igyekszünk a középiskola után is kapcsolatban maradni. Jáger Borcsi például alapító tagja volt Limonádé című műsorunknak is. Borcsi az előző tanévben Hollandiában tanult fél évet. Januárban ott látogatták meg ő stábunk tagjai. Az érettség után több lehetőségünk van a továbbtanulásra, akár külföldön is. Mi most egy példát mutatunk meg. Egy soproni diáklány, Jáger Borcsi, itt Hollandiában tanul. Milyen az Erasmus? Tudod, hogy ki fogsz utazni 5 hónapra egy adott városba. Össze tudod pakolni a kis saját bőröndödet, belerakod a ruháidat, a legfontosabb dolgaidat, fogod a telefonodat, az útleveledet, és elindulsz. Nem tudsz semmit, nem tudod, hogy néz ki ott a város pontosan. Jó, Google Street View nyilván végignéztem, úristen, itt fogok majd biciklizni, jaj, de jó lesz, de ez nyilván nem az, ami így a valóság.
De nem tudsz semmit, hol fogsz lakni, ki kell leszel ott akkor, hol fogsz vásárolni egyet. Tehát tényleg ilyen minden olyan alapvető élethez szükséges dolog, az egy ilyen lépcsőfok, amiket fel kell fedezni, és meg kell ugrani, és meg kell lépni. Az én egyetemem 12 hónapot támogat külföldi utazásra, 3 éves alapképzésen belül. Tehát én ugye 3 évet tanulok az egyetemen, és abból az egyetem ezen felül 12 hónapot még támogat külföldön. És lényegében én most ebből itt 5 hónapot használtam fel. Ez azt jelenti, hogy pályáztam, kellett motivációs levelet írni, össze kellett egyeztetni az órarendeket, mindenre gyakorlatilag fel kellett készülni. Pályáztam, ők úgymond támogatták, hogy akkor én kijöjjek. Milyen az egyetemi élet itt Hollandiában? Imádom az egyetemet itt Hollandiában, zseniális. Nagyon, tényleg mindenki keresse rá Instán, Utrecht University, zseniális ilyen PR marketing dolgaik vannak. Hihetetlen, ahogy így promózzák az egyetemet, és ahogyan odafigyelnek a diákokra, és nagyon-nagyon a diákok vannak a központban. Az egyetem szervezett ez egy úgynevezett well-being week-et, tehát egy ilyen, nem is tudom, jóléti hét, nem tudom, hogy lehet ezt legjobban magyarul lefordítani. Ahol tényleg különböző egy héten keresztül az órák mellett különböző ilyen programokat szerveztek nekünk diákoknak, tehát reggel jógázni lehetett elmenni, és annyi volt, hogy volt egy link, ahol fel lehetett iratkozni a különböző programokra, és már mehettél is teljesen ingyen, reggel jóga, akkor délutánonki előadások, körasztalbeszélgetések, így a hogyan kezeled a stresszt, tényleg ilyen stress management workshopok, akkor volt ilyen random box meg falmászás, mert hogy ugye menni kell, és néha ki kell adni a stresszt. Ugye te most itt angolul tanulsz, mennyire volt nehéz hozzászokni? Well, do you want to continue in English? Nem, tényleg az első hét, hát ez brutál. Nem, tehát a beszéd, angol beszéd ez azért annyira nem volt nagyon új dolog nekem, mert ugye mondtam már az előző utazások exchange-ek alatt azért ehhez hozzászokik az ember, hogy akkor hirtelen angolul kell beszélni. De az academic language, az, hogy angolul tanulni, angolul felkészülni az óráimra, angolul olvasni, olyan szakirodalmakat, amik így a témákra szólnak, wow, brutál volt, tényleg. A harmadik héten egy oldal elolvasása volt szerintem majdnem, nem tudom, fél óra, de lehet egy óra is volt. Tényleg, brutális, minden szót kiszótárazni, akkor hogyan működik a nyelvtan, te jó ég, ilyet még sose láttam, brutális volt. És emlékszem, hogy utána, egy hónap után boldog voltam és büszke voltam magamra, amikor már egy óra alatt egy 6 oldalt el tudtam olvasni, hogy wow, úristen, fejlődés, zseniális! Az egyik kedvenc helyem Utrechtben egy igazi kis varázslatos mesehely, tényleg nagyon jól néz ki, egy kis színváltós alagút lényegében, ami kivezet a csatornákhoz. És gyönyörű kis látvány, és nagyon sok vicces sztorink van ehhez a csatornához. A legviccesebb sztorik abból adódnak, hogy mindenki más országból jött, mindenkinek mások a normák, mondjuk így, és tényleg az, ahogy itt ez keveredik, és hogy mindenki mást gondol, vagy másnak ilyen normális, de együtt vagyunk, és mindenki elfogad mindenkit, ez a legjobb. Ilyen papucsot tudni fogok otthonra venni, és én leszek az idegesítő barát, aki ebben fog otthon mászkálni, és hello, igen, én voltam Hollandiában, tudtál róla? De imádni fogok. Az egyik első műsorvezetője voltál a Limonádénak. Hogy emlékszel vissza a médiaklubos éveidre? Nagyon sok mindent kaptam a médiaklubtól, nagyon sok barátot, nagyon sok lehetőséget. Főleg amúgy így mondanám, a Lédia Klub szerintem lehetőségeket ad, és aki szeretné őket kihasználni, az szerintem tud velük élni. De tényleg az, ahogyan, nem is tudom, akár csak ilyen random példák, hogy most így szembe jutnak hirtelen, mert most így hirtelen így legalább egy jó ilyen 4 évet így rákérdeztél az életemre, 4-szer-5, szóval hirtelen, nem is tudom, ilyen stúdió látogatások, tényleg a Limonádé, az, hogy egy csapattal dolgozol, de úgy, hogy még nem vagytok profik, de szeretnétek profik lenni, és minél több energiát beletenni,
Ez nekem ott nagyon jó volt, és nagyon sokat adott, mert ebből táplálkozva, vagy ebből tanulva tudok most már olyan helyeken helytállni, meg tovább fejlődni, ahol ugyanez a szitu, hogy akkor sokan vagyunk, és szeretnénk valamit nagyon, de ezek meg már tényleg egyre komolyabbak, és remélhetőleg egyre profibb dolgok lesznek. Hogyan tovább? Most először hazamegyek, egy fél év még otthon, az biztos, Budapest, utána meg határa csillagos ég, szeretném a többi Erasmus hónapomat is felhasználni, mert diplomaszerzés után is felhasználtam a maradék 7 hónapomat, úgyhogy most azt tervezem, hogy milyen országokba menjek még egy Erasmusra lényegében, és utána pedig tervezek még mesterre menni. Az is szóban van, hogy esetleg visszajövök Utrechtbe mesterre, meglátjuk. A tavaszi lezárások után nyáron egy kicsit szabadabban élhettünk. Kirándulásokra, táborokba is járhattunk. A Soproni Darazsak is szervezett nyári tábor tagjainak 2 turnusban. A fiatal kosarasok a Balatonon készülhettek a következő szezonra a Sopron Basket 2 ikonjával. Stábunk Gyenes Diáson látogatta meg a táborozókat idén júliusban. Nyár! Sokan nyaralnak ilyenkor a Balaton partján. A Soproni Darazsak tagjai viszont nem nyaralni érkeztek ide Gyenes Diásra. Az akadémisták az edzések közötti időt egy gyönyörű környezetben tölthetik. Ez a néhány nap számukra tényleg nem nyaralás. Napi több edzésen vesznek részt. Az edzéseket a Soproni Darazsak edzői, az étkezésüket pedig képzett dietetikus felügyeli. A tábor vezetői a klub ismert játékosai, Fegyverneki Zsófi és Honti Kata. Mi a szereped itt a táborban? Igazából mi a Katával szeretnénk azt megmutatni a gyerekeknek, hogy hova tudnak eljutni, és hogy talán tudunk nekik egy olyan utat mutatni, hogy miért érdemes kosarazni. Időzítjük az edzéseket, hogy mindenki délelőtt is, délután is tudjon vagy a medencénél, vagy a Balatonnál egy kicsit fürödni ebben a melegben. Ez eddig azt hiszem, hogy nagyon jól sikerült. És ezen kívül vannak még esti programjaink, ahol van olyan este, amikor szakemberek, van olyan este, amikor mi a Katával, vagy meghívunk olyan játékosokat, akiket szívesen látnak a gyerekek, és érdekelheti őket. Miben hasonló és miben más a lehetősége annak, aki most játszik utánpótlás korosztályban, mint amikor te voltál utánpótlás korosztályban? Én szerintem a legnagyobb különbség az abban van, hogy most már sokkal jobb feltételekkel tudnak dolgozni ezek a lányok. Régen azért nekünk nem volt ilyen jó világunk, nem tudtunk a Balatonpartra menni edzőtáborozni, nem voltak ilyen eszközök, ilyen felszerelés, mint ami például Sopronban is van az akadémián. Úgyhogy én ebben látom a legnagyobb különbséget, és én bízom benne és remélem, hogy mivel most ennyire adottak ezek a feltételek, és ennyire sok eszköz van, ami segíti a munkájukat, így még több tehetséges gyerekből lesz akár Euroliga szintű játékos is. És látod már közöttük az új Honti Katát? Többet is, igen. A táborban 13 és 16 év közötti fiatalok vehetnek részt. Közel 40-en vannak, és 5 különböző csoportban dolgoznak. Mellettem például itt van Patrícia. Hogy érzed magad itt a táborban?
Nagyon jól érzem magamat az edzéseken is, és itt a szabadidőnkben is nagyon jók a programok, edzéseken is. Az edzők nagyon jól viszonyulnak hozzánk. Vannak, akiket ugyan mi még nem ismerünk, de nagyon közvetlenek velünk és barátságosak, úgyhogy mindenképpen jól érzem magam. Mire kell még odafigyelnetek ahhoz, hogy profi sportolók lehessetek? Ugye nagyon nagy szerepet játszik az étkezés, hogy mennyit pihenünk, ugye hogy edzünk, ugye nagyon nagy intenzitással kell edzenünk mindig. És ugye ha ez a három így megvan, illetve még ez a mentális dolgok rendben vannak, akkor szerintem rendben van egy sportoló. A táborban nem csak edzések szerepeltek a programban. Érkeztek vendégek, és kirándulni is mentek a résztvevők a Balatonnál. Után a Soproni Darazsak tagjai szúszhatnak néhány hetet. A következő szezon edzései október 3-án kezdődnek. A 2020-as év valószínű még évtizedek múlva is a lezárásokról, kijárási tilalomról és az online programokról marad emlékezetes. Klubunk tagjaival igyekeztünk az otthon töltött heteket is aktívan eltölteni. Sokszor érkeztek hozzánk vendégek belföldről és külföldről is. A Netflix egyik sorozatának főszereplőjével, egy 13 éves amerikai színészlánnyal május végén szerveztünk közönségtalálkozót. Lily Brooks O'Brien 13 éves, de játszott már főszerepet Broadway musicalben, hollywoodi filmben, jelenleg pedig a Netflix áprilisban bemutatott The Big Show című sorozatának egyik fontos főszereplője. Lily Brooks Los Angelesből vett részt az egyik angol nyelvű klubunkon. I ended up auditioning for Matilda the Musical, and my mom and I were like, you know, this is just for fun, I'm probably not going to get it. And I went in and I auditioned for it, and I think like the first few times that I auditioned, they were like, you're too young, I'm really sorry. And then after that, I think about the 12th time that I auditioned, they were like, okay, you're in the callbacks. And I went in for the callbacks and I did like about a month of callbacks, which is crazy. And then I booked it. So yeah, that's really awesome. My first performance was in Washington, D.C. On January 2nd. So I got to perform at the Kennedy Center, which was like insane. The president actually came, not to my performance, but to someone else's performance. But I was on standby, which was really fun. So I like looked out at, I was able to see him. I was not able to meet him, sadly, but President Obama was there, which was crazy. What was your favorite scene from The Big Show Show? Mandy has her first kiss in one of the episodes. It was huge for me because it was actually my first kiss in real life. So that was definitely a big deal for me. And I thought about it for a while, and I knew that it was what the writers had wanted to kind of progress the storyline. So I thought about it to myself and I was like, it's not a big deal. It's a peck, it's nothing. So I was like, okay, I'll do it. I knew that one day, you know, I'm gonna have my first kiss, so this doesn't count really because it's for, you know, TV. So I went to Miss Lauren, my teacher, and I was like, I think I'm gonna do it. Okay, you two, talk. Wait, I love a good sister fight. Let me get my popcorn. She stole my gravy jacket off my feet and I left. Ooh, I think I just blacked out for a second.
Do you have any pieces of advice for someone who will start acting? Yeah, well, that's so amazing that you want to get into acting. I think that you'd be a great actress. I think that the main thing that I would have liked for myself to be told in the beginning is that it's not always going to be easy, and you kind of just have to go with it. Something I had to learn is just to never give up. Shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. Shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. Which city do you like more, New York or Los Angeles? I feel like for me, I definitely really like Los Angeles. I feel like there's more here for me. I mean, right now I'm not really liking Los Angeles because I can't go anywhere. But I'm stuck in my apartment. My apartment's like kind of boring. I've got a balcony and my room, and that's it. So I definitely like Los Angeles, but there are parts of New York that I definitely really miss a lot, which are definitely the subway, because I can. When I lived in New York, I was very independent because my mom had to work. So I would take myself on the subway to voice lessons, to dance lessons, to acting lessons, to my friend's house, or anywhere that I needed to go. I knew how to get there on the subway, and I didn't have to ask my mom to drive me. In Los Angeles, there's no subways, so I had to ask my mom to drive me. It was really interesting because I just watched a show on Netflix, and it's really weird that you were on the TV and then you're here and talking to us. But it was really interesting and fun, so yes. How was it for you, Lily Brooks, this hour with us? Honestly, this was so much fun. I'm so glad that I was able to talk with you guys about everything, and I really hope that you guys learned something from this, and make sure to follow me on Instagram. I'll try and follow you guys back. Thank you guys so much. My Instagram, by the way, is Lily Brooks O'Brien, just my name. But thank you guys so much for doing this. I really, really appreciate it. Ennyi volt a 2020-as válogatásadásunk, melyben bemutatkoztak utánpótlás csoportunk tagjai is. Kívánunk nektek egész stábunk nevében boldog új évet. Reméljük, a következő már sokkal nyugodtabb lesz. Ne feledjétek, klubunkat megtalálhatjátok Instán a képernyőn látható néven, adásainkat pedig visszanézhetitek a Sopron Media YouTube csatornáján is. Ennyi volt mára, és 2020-ra a limonádé. Reméljük, jövőre is találkozunk majd veletek. Januárban várunk titeket legközelebb új adással. Sziasztok!